Jó napot kívánok! Meg ne jegyenek, itt van egy kis gyermek, semmit se féljenek. Lépek a házba, azzal a kérelemmel, szabad-e ide bejönni Betlehembe? Szabad, szabad! Báránykával Jancsika, Jancsika, mennek előre, mert mégis szület, mindenképpen történet, jászolnak, jászolnak, jászolva fekszik, ójára, tagadja, megváltó Jézusunk, halleluja. Tudács evangéliumának második fejezetében a következő van megírva. Valahának pedig pásztorok azon a vidéken, hogy kinn a mezőn tanyásztak éjszaka az ők nyájk mellett. És az Úrnak angyala hozzájuk jöve, és az Úrnak dicsősége körülveli őket. És nagy félelemmel megfélemlének, és mondaná az angyal nékik. Ne féljetek, mert íme hirdetek néktek. Nagy örömet, mely az egész népnek örömmel lészett, mert született ma megtartó ki az Úr Krisztus a Dávid városában. Ez pedig néktek a jelen. Találtak egy kisgyermeket befolyálva feküdni a jászolban. Szent József be nem bocsátatik? Ide istálóba mi hagyattatik? Te meg kis angyalkán látsz el sietséggel, kimerid döngetni ajtómat, hogy bátor szívvel. A ti is miféle ember vagy? Honnan jöttétek? Kérdésedre rögtön feleletették. A császár parancsára és a népnek összeírására, ha te nekem szállást adnál erre az éjszakára. Hogy én neked szállást adjak? Ugyanakkor nem kapsz. Engem mit érdekel a derékig az útudó meg is volt? Kemény kősziklához hasonló nemzetség. Még a pogányoknál is van engedelmesség. Hát magánál jó uram, hogy nincsen kegyesség? Járvál, barátunk, fűtőzzek keveset. Mert az Isten mellettem volt. Jól tudom, hogy őrizni fog. Jól tudom, hogy őrizni fog. Báránybőr bundámon oly nagyok a lyukak, az éjjel a farkasok szinte szétszaggattak. De nem szaggathatnak szét, azért, mert kemény juhász legény. Standasz Matyi, az éjjel új királyunk született. Hun is se vagyok. Bátyám, Szép Isten angyalát! Ki vezetett minket nemes Betlehembe? bátyám a bundáját félvára vette, és ami csöppesze volt, a pinkóba tette. A pinkó zsíros volt, a kutya elvitte, így hát bátyámnak nem maradt egy csöppesze se. Szervusz, Fibusz, énes itt vagyok. Megfázott a lábam, szinte lefagyott. Mert a hegyek köz hideg szél csatázik, és megfázik a fickó, ha nem pálinkázik. Nyisd ki turkás a szemedet, ha most adják a 10 verseket. No hát Akkor keljünk fel, Betlehembe megyünk el, siessünk, és megnézzük, míg a híre Betlehemmel értessünk. Kis Jézusnak tiszteletet terhessünk. Betlehem kis falucskában, karácsonykor éjféltájban, Fiú Isten ember lett, mint kisgyermek született. Őt nevezték Jézuskának, édesanyját Máriának, kipójába takarta, lefektette jászolba. Az angyalok fenn az égen, mennyei nagy fényességben, zengették az éneket, dicsőség az Isten.
Köszöntünk szépen!